Rám írt, szóval rám írt két magyar csajszi, hogy ők is itt vannak Tenerifén, és hogy lenne kedvem velük egyik este bulizni. És hát olyan rég voltam bulizni, hogy biztos, hogy össze fog jönni a dolog. És erről most elkezdtek eszembe jutni a jó kis régi bulisztorik. Úgyhogy most el is mesélek egyet. Kb. 2 éve nyáron lementünk a barátnőmmel egyet siófokozni. Mindketten szindik voltunk, úgyhogy jónak ígérkezett ez a siófokozás. A cél az volt, hogy minket minden este a Petőfi sétányon lehessen megtalálni, hát ez így is történt. Egyik este egy pultos srác felhívott minket az asztalra táncolni. De helyes volt. Na mindegy, szóval táncolunk a pulton, és hát a latin-amerikai versenytáncmúlt az nem válik vízzé, szóval ilyenkor főleg becsicsentve egy kicsit extrábbra sikeredik a táncolás. Kaptuk ott a srácoktól tömegszámra az italokat, de konkrétan volt olyan ital, amit ma mondtuk, hogy nem, ezt most te iszod meg, nem, ezt már te iszod meg, nem, ezt már te iszod meg, úgyhogy volt ott 3 sát, amit már nem tudtunk meginni. És az egyik ilyen csávó megtetszett a barátnőmnek. Úgy ő le is ment hozzá, elkezdtek ott a sarokba beszélgetni, utána ott álltam egyedül, mondom, hát ez így már annyira azért nem olyan mókás, úgyhogy én is elindulok lefelé. Aztán egy csávó így nyújtotta a kezét, hogy azt hittem azért, hogy segít lejönni. Aha, segített is, úgy magára dobott, mint a Shrek első részében Shrek Fionát, majd elkezdte velem a hely kijárata felé venni az irányt. Én megintegettem a barátnőmnek, hogy hú-hú, de a drága annyira el volt foglalva az új kis szerzeményével, hogy rohadtul észre se vette, hogy mi történik körülötte. A barátnőm mellett állt a pult szélén egy Beastie Boy. Hál' Istennek elindult a csávó után, és akkor így megkopogtatta a vállát, hogy tegyen le. A csávó meg nem akart letenni, úgyhogy a Beastie Boy igazániból így levett a válláról. Úgyhogy az est hátra lévő részében ezzel a cuki Beastie Boy-jal töltöttem az időmet, beszélgettünk, dumálgattunk, közben szemezgettem a pultos sráccal. Régi szép idők. De legalább a barátnőmnek összejött egy jó pali. Abból aztán nekik egyébként egy elég elnyúlt ilyen kapcsolatszerű lett, de hát minden okkal történik, mindenből tanul az ember. Legyen szép napotok!